A Hangajándék podcast sorozatában Nyitrai Sándor lesz a vendégem, akit a ceremóniamestersége kapcsán hívtam meg. Igaz, mi az elmúlt években a Develornál kollégák lettünk, és ott végignézhettem, ahogyan Sanyi profi trénerré válik. A ceremóniamesteri munkája tapasztalatai viszont számomra is még egy felfedezetlen terület, amit érdemes kibontani, hiszen hatalmas tapasztalat és rengeteg tanulságos történet van már mögötte. Röviden Sándor szakmai tapasztalatairól. Üzletvezetőként dolgozott a Barabás Villa esküvő és rendezvény helyszínnél, üzletvezetőként és VIP menedzserként a Papp László sportarénában, a Műpában, rendezvény és értékesítési igazgatóként a Bónusz Party Service Kft-nél, szállodaigazgatója volt az Icsi Park Hotelnek, és komplex projektek megvalósításáért felelt az Eventrend Holding Kft. Leányvállalatainál. Többek között az ő vezetése alatt épült fel az alapjárat, ami mára a harmadik legnagyobb autós online tartalomszolgáltató lett. 2002 óta foglalkozik rendezvények szervezésével, és 2009-től szippantotta be az esküvők világa. 2019-ben pedig bekerült az ország top 3 ceremóniamestere közé, az elmúlt 2,5 évben pedig a Develornál építi a tréneri karrierjét. A mai podcastben részletesen beszélgetünk arról, hogyan működik együtt Sándor a párokkal a ceremóniamesteri folyamatok során. Megtudhatjuk, hogy elég-e őt felkeresni ahhoz, hogy minden más szolgáltatót is megtaláljunk. Emellett szó lesz a tapasztalatairól, a legemlékezetesebb pillanatokról és a legnagyobb kihívásokról is. Végül, de nem utolsó sorban beszélgetünk Sanyi személyiségfejlődéséről is, hogy hogyan változott a megközelítése az évek során, milyen készségeket tart a legfontosabbnak, és mit gondol a házasság intézményéről. Szia, Sanyi! Szia, Zsófi! Szeretettel köszöntelek téged is, meg azokat, akik majd ezt hallgatják. Tudod, mi a durva? Mi? Olyan jó volt hallgatni téged itt, most tök jó itt visszahallani a hangodat. Ja, mert te felvetted a fejhallgatót. Aha, és lehet, hogy neked valamilyennel kéne foglalkoznod, nem rossz, hogy ebbe belevágtál. Jó a hangot. Na, mesélj, Zsófi, én egy nagyon szertelen csávó vagyok, úgyhogy majd neked kell engem közrefogni. Mennyi időnk lesz itt? Mennyit fogunk beszélgetni? Én úgy terveztem, hogy nagyjából egy bő órát, de most szeretném, hogyha így elengednéd magadat ebben az egész beszélgetésben, mert hogy nem az idő fogja meghatározni, elsősorban nem az idő fogja meghatározni a beszélgetésünknek a felépítését, inkább szeretnék egy olyan ritmusra törekedni, amiben, hogyha te el tudod magadat lazán engedni, akkor nézzük meg, hogy milyen mélységében tudjuk kibontani az általam az előbb felvázolt témákat. És ennek kapcsán szerintem rá is tudunk arra kanyarodni, hogy például most így, augusztus 9-én hány esküvőt csináltál meg ezen a nyáron? Idén nagyjából 30 esküvőm van, és valamikor július elején, közepén volt a felező pont, ahol elértem a szezonsz felét, úgyhogy nem tudom, 15-17, valami ilyesmi. Melyik volt a legjobb buli ebből? Na, Zsófi, ezt mondtam neked, hogy itt azért vigyáznom kell. Az van, hogy szóval az, hogy mi a jó buli, és most nem akarok ilyen nagy szemantikai mélységbe menni, de azért ez nagyon különböző ám az embereknek. És ezt nekem meg kellett tanulni, illetőleg folyamatosan tanulom, hogy az, hogy nekem mi a jó esküvő, az majd szuper lesz, amikor végre a feleségemnek rendezek egy rendes esküvőt. Én nekem az a dolgom, hogy mások értékrendje szerinti jó esküvőt valósítsak meg, ehhez meg kell ismernem a párokat, ehhez jó sokat beszélgetünk, jó sok elvárás kiderül, felszínre kerül, és akkor annak mentén működök. Úgyhogy ha az a kérdés, hogy nekem melyik volt a legjobb buli, akkor én azt mondanám, hogy nekem az volt a legjobb buli, ahol én a legjobban tudtam kapcsolódni a párhoz, és egy ilyen igazán önfelett, sallangoktól mentes, feszültségektől mentes napot élhettünk meg, de a neveket nem szeretném kimondani. Talán annyit mondok, hogy ez egy magyarországi esküvő volt. Mindegyik az volt, úgyhogy az most nem segít. Oké. Még mielőtt jobban belemegyünk ugye a ceremóniamesteri tapasztalatokba és történetekbe, azt megelőzően talán érdemes tisztázni, hogy ugye a vőfé és a ceremóniamester között mi a különbözőség. Egy picit utána néztem, csak így validált, légy szíves az én megértésemet, hogy míg a vőfé az sokkal inkább egy ilyen magyaros, tradicionális, történelmi hagyományokkal felvértezett, sokkal inkább főszerepben lévő
szereplője az esküvőknek, akihez mondjuk társítják azokat a régies, picit akár mondhatnám úgy is, hogy szexista játékokat és verseket. Addig a ceremóniamester a másik oldalon, az én vizualizációmban egy elegánsabb, kicsit a háttérbe visszahúzódóbb, és mint egy karmester, aki int a zenekarban a fúvósoknak, a vonósoknak, a pengetősöknek, mindenkinek, ő pedig kézben tartja a párt, a stáb tagjait, legyen mondjuk a stáb tagok közé felsorolva akár a pap is, és akkor így az egészet a legelejétől kezdve végig kíséri és támogatja a párt az elképzeléseikben. Mennyire helyes ez a fajta megállapítás? Csak azért, hogy kötözködjek, de szinte tökéletesen. Amúgy Ez most így. picit megvédeném annyiban a vőfélyeket, hogy tehát én is ezt szoktam mondani a pároknak, hogy hát hogy is mondjam, hogy ugye politikailag ma már nem korrekt, a lányt kifigurázni, vagy a fiút kifigurázni, vagy akár szexista poénokat mondani. És ez a vőfélységnek abszolút a része volt, tehát hogy picit, nem tudom máshogy mondani, bocsánat, hogy így mondom, de hogy hülyét csinálhattunk a párból, picit hülyét lehetett csinálni a lányból, a fiúból, mint vőfély. Ez már egy ceremóniamesternek ez egy urbánusabb, ilyen városiasabb dolog, úgy is szokták hívni egyébként, hogy városi vőfély a ceremóniamester, ez már nem fér bele. Tehát egyszerűen egy jelentősen visszafogottabb szerep, és most miközben mondtad a mondandódat. Igen, látom, hogy elővetted a laptopodat, kicsit meg is ijedtem. Jaj, mi fog itt történni? Írok egy e-mailt. Nem. Az fog történni, hogy képzeld el, hogy nem olyan régen, pár éve néztem az Ocean's 11-13, megvan neked ez a okay. És az Ocean's 11-13-ben valamelyik részében van az, ahol a Brad Pitt, a Matt Damon preferi a Casino őr szerepére, a zöldfülű Matt Damont, és akkor mondja neki, hogy kéne viselkednie ahhoz, hogy ezt a szerepet jól betöltse. Na most ziher, hogy a gépen most nem akarja ezt megnyitni, és a következőket mondja neki. Figyeld, ízleges magadba. Ne mondj többet, ha kevesebb is elég. Figyelj, de ne bámulj. Légy különleges, de ne legyél emlékezetes. Legyél vicces, de ne nevest ki. Kedveljen meg, de amint elmész, felejtsen el. Ráz a hideg, és most már sok századjára olvasom ezt föl embereknek, és most neked. Ez szinte megfogalmazza szerintem a számomra, amit a ceremóniamester jelent, annak az eszenciáját. Szóval amikor nekem azt mondja egy pár, hogy meg szoktam kérdezni, hogy láttatok már esküvőn ceremóniamester vőfét, igen, tudod, mit csinál? Igen, láttunk sokat. Oké, volt valaki, aki jó volt? Hát nem tudom. Én ennek általában örülni szoktam, mert nem rólunk kell, hogy szóljon. Tehát nem ránk kell, hogy emlékezzenek. A weboldaladat végigolvasva, ugye elmondtad, hogy az egész folyamat egy konzultációval kezdődik, ahol ugye van egyfajta, mint egy coachingban, vagy gondolom egy ilyen pszichológiai találkozásban, egy ilyen chemistry check, hogy mennyire vagytok egymásnak szimpatikusak. És innentől kezdve, hogyha melletted teszi le a pár a voksát, akkor hogyan kell elképzelni a folyamatot? Hányszori találkozás, és ezekben te pontosan milyen módon támogatod a párt? Oké. Most nyilván adminisztratív részeket nem említve, mint szerződés, meg nem tudom, előleg, meg mi egymás. Általában úgy néz ki egy folyamat, én úgy számolok fejben egy átlag esküvővel, egy átlag párral, persze nincs ilyen, hogy nagyjából 20-22 órát töltök velük összesen. Ebből körülbelül 12 óra az esküvő, és a többi nagyjából 8-10 óra az az előkészület. Ez úgy bomlik meg, akkor egyszerű számokkal kifejezve, ahogy mondtad, van egy ilyen, tök jó fejeztet ki, chemistry check, a értékesítői számol fogalmakat használják, akkor azt mondanám, hogy egy olyan találkozó, ahol megnézzük, hogy tetszünk egymásnak, és meg tudunk egymásban bízni, ami után ők hazamennek, ez kötetlen első találkozó. De ez már általában 2 órás, tehát megismerkedünk, ők elmondják, mit kell róluk tudni, én elmondom magamról, mit kell tudni, megbeszéljük, hogy ők mit tudnak a vőféről, meg a ceremóniamesterről, mit várnak, mire van szükségük, én erre reflektálok, és már egy picit bele szoktunk nézni a nagy napba, hogy akkor nekik milyen programjaik vannak, ötletelünk, beszélgetünk, tehát itt kiderül, hogy milyen lehetne együttműködni. Picit megérezhetik ők is, hogy ne ez a srác majd, amikor valamire úgy gondolja, hogy nem úgy van, ahogy mi hisszük, akkor majd így fog rá reagálni, tehát ebből kapnak ízelítőt. És akkor jönnek további találkozók, ez páronként 2-3 további találkozót jelent, alkalmanként 2-3 óra, ami alatt lényegében az történik, hogy ők hozzák
egyszerűen fogalmazok, hozzák mit nem akarunk, és mit mindenképpen akarunk látni a nagy napunkon. Például van egy rossz élmény, nem tudom, hát szörnyű a mennyasszony táncot, pénzért eladni a nőt, jó Isten, hát ez nálunk ne legyen. Vagy láttunk egy tök jó játékot, és azt mi is szeretnénk csinálni típusú mondások. Ez az egyik oldal. Én meg hozom azt, hogy szokták, hogy illik. Ez a szokásjogok protokoll etiket kvázi. Meg amit így látok, hogy így volt valaha. És ezt a két oldalt fésüljük össze, és ebből áll össze egy forgatókönyv. Mondasz erre pár példát, hogy szokásjogok etikett? Ez nagyjából a szertartások után szokott valahol lenni, hogy ez a csokordobás, meg régen volt a harisnyakötő dobás. Nem tudom, neked megvannak ezek a dolgok, hogy oké. Ugye a csokordobás az, hogy a mennyasszony dobja a hajadon lányoknak a csokrot, és ennek vannak tök szép alternatívái. Például, amit én nagyon szeretek, az a szalagos csokor. Ez az ország keleti részében volt inkább, én úgy tudom, hagyomány, majdnem, hogy mondhatom, hogy Erdély irányába haladva, vagy egészen Erdélybe menve, és ez úgy nézett ki, hogy nem eldobta a mennyasszony a csokrot, hanem egy csokor volt a kezében, amin szalagok kötve. Ezt a csokrot föltartja a feje fölé, a lányok megfognak egy szalagot, a mennyasszony becsukja a szemét, és az egyik kezében ugye a csokor van, amin a szalagok lógnak, a másik kezében pedig egy olló van, és fölfelé ollóval vág. És közben a lányok mennek körülötte. Tök szép vizuálisan is az egész egyébként. Nem egy ilyen nagy összeugrunk pankráció, tudod, egy csokorért, hanem egy ilyen mennek így szépen körben, és akkor vágja el a szalagokat, és amikor az utolsó szalag megmarad, azért a lányé lesz a csokor. Én ilyet még nem is láttam. Na, látod? Szóval nekem az a dolgom, hogy amikor így azt mondják, hogy és nekik nagyon tetszik a csokordobás, akkor azt mondom, hogy szupi, rendben van. Aztán párja válogatja, hogy ezt most például elmondom-e, vagy sem, érzem-e, hogy van-e helye, kell nekik-e ide még ötlet, ha nem kell ötlet, akkor hagyom. Aztán lehet, hogy 2 meeting múlva meg eszembe jut, hogy figyelj, beszéltük ezt múltkor, de hogy van ez a másik hagyomány is, akkor ők megmondják, hogy mit szeretnének. Vagy ugyanilyen a harisnyakötő dobás, ami nekem nagyon tetszik, mert én ezeket egy játéknak fogom inkább föl, és azt is gondolom, hogy ezek javarészt játékok voltak régen. Például a mennyasszonytánc is szerintem igazából egy játék volt, csak olyan sokszor, olyan sok évig játszották emberek, hogy hagyomány lett belőle. Így lesznek a hagyományok. És a harisnyakötő dobásra például én Amerikában éltem egy nagyon pici időt, ezt nem is nevezném élésnek, egy projekt erejéig ott voltam kint pár hónapot, és megnéztem néhány amerikai esküvőt. És nagyon-nagyon örültem neki, mert egyrészt rájöttem, hogy mi sokkal jobb esküvőket csinálunk, szóval amit látunk a filmekben, azt úgy kb. Felejtsd el, az a felső pár ezernek a sajátja, amit te ott egy átlagember esküvőjeként apostrofálsz, hogy ott a vonós négyes játszik a tóparton, hát ez semmi, ez csak a dollármilliómosok tehetik szerintem meg Amerikában. Az átlagember esküvője nem így néz ki, és egyetlen egy dolgot láttam, ami nagyon-nagyon tetszett, az pedig annak ilyen megfelelője, hogy nálunk a harisnyakötő dobás van. Nálunk ugye a harisnyakötő dobás régen úgy nézett ki, hogy a fiú, a vőlegény bement a mennyasszonynak az abroncsa alá, szájjal, kéz nélkül, le kellett húznia a mennyasszonynak a combjáról a harisnyakötőt. Azért ezt most így elképzeld magad, hogy egyrészt elég szexista, szép hugóbos öltönyben, vagy mit tudom én, milyen öltönyben, nem térdelünk már füvön. Egyébként nyilván hülyét csinál a fiúból, meg a lányból, ha ezt most vagy bárki otthon egyszer elpróbálja a kedvesével, akkor ez egy szerencsétlenkedés az egész. És ez 100 ember előtt, tehát itt azért nem hőst csinálunk belőlük, hanem balféket, érted? És akkor itt jön a szerepbeli különbség, hogy nekem az a dolgom, hogy én hőst csináljak belőlük, nem az, hogy balféket. És akkor Amerikában ez úgy volt, hogy nem ment be a fiú a lány abroncsa alá, hanem hát ez kellett az amerikai exhibicionizmus, a lány megemelte az abroncsát, egy 4-szer ekkora lány, mint egy ilyen fél országútnyi, mert Amerikában akkora minden, és kivett egy kis fémflaskát, egy ilyen viszkis flaskát, amiből mi magyarok a hegyen szoktunk inni síelés közben, tudod, ez a kis fémflaska, rá volt gravírozva a nevük meg a dátum, azt odaadta a fiúnak, a fiú rákötözött egy csokornyakkendőt, és azt dobta el a fiúknak. És akkor tudod, mondtam, hogy wow, ez geg, ez elem, ez jó, erre lehet menni. Most ennek mi az üzenete, hogy én az én feleségemnek a harisnya kötőjét, ami nyilván nem is száll, meg nem is repül, ezt odadobom a többi fiúnak. Szóval tudom, miért menne már más rá az én feleségem harisnya kötőjére, szóval nekem ilyen tök diszonáns volt az egész, és erre azt tudtam mondani, hogy na, ezzel tudok jönni. És akkor ezt úgy kelet-európaiasítottam, vagy aztán persze majd hallgatják a kollégák ezt, akkor azt mondják, hogy nem is, mert én találtam ki, meg nem is, mert én, ez nálunk gyakori, hogy mindenki azt hiszi, hogy valamit ő talált ki, most például én azt, hogy ezt én, de hogy legalábbis én nem láttam előtte ezt, és én azt mondtam nekik, hogy figyelj, nem kell
fémflaska, menjünk be egy benzinkútra, vegyünk egy 0,2-es kis, tudod, ilyen kis viszkis üveget, vagy ilyen 0,05-ös, ugye ez az egy adagnyi viszkis üveget, és akkor azt dobáljuk el műanyagot. Tök jó poén. Szívesen mozdulnak rá fiúk, és az annyira megtetszik néha a lányoknak, hogy persze, én csokrot dobjak, a fiúknál meg ilyen menő dolog van, akkor tudod mit, én meg gines üveget dobok, és akkor ezt játsszuk, és én ezt aként látom magam előtt, hogy és én ezért mondom azt, hogy az én dolgom az, hogy elmondjam, hogy mik a szokások, protokoll, de én ezt a margóra teszem csak ki. Tehát a sor szélére, tudod, hogy ez a sorvezető. Na nézzük meg, hogy ehhez képest ti hol vagytok. Mert szerintem a mi dolgunk ez egy ilyen, oké, értjük a hagyományokat, de 2024-ben az ember már nem akar feltétlen hagyományt követni, szóval ilyen individualista esküvőket kell megvalósítani, mindig az egyére szabva. Hogyha abból indulok ki, hogy lehetőség van a te személyed bevonásával és egyfajta kérdéssor megválaszolásával eljutni a legjobb megoldásokig, akkor a te tapasztalataid alapján mennyire érkeznek meg hozzád már konkrét elképzelésekkel a párok, vagy mennyire van bennük egyfajta rád bízomság, akkor segíts nekünk, Sanyi, és mondd el, hogy te ezt hogyan látod. Mik a te tapasztalataid? Egyáltalán mennyire tudják azt, hogy igazából te egyfajta ilyen útmutatóként is tudsz számukra szolgálni? Nagyon nagy a szórás ebbe, Zsófi. Szóval azt hiszem, hogy a legmeghatározóbb e tekintetben az, hogy mennyivel az esküvő előtt találnak meg engem, tehát mennyi időnk van az esküvőig, így is fogalmazhatnék, és hogy én hányadik vagyok a sorban, akit megtalálnak, mert ebben nincs, tehát simán van olyan, hogy néha nálam kezdik, láttak 4 évvel ezelőtt egy jó esküvőn, olyan ügyes voltál, és akkor engem hívnak fel össze, mert én vagyok a legkönnyebb út, akit el tudnak kérni, vagy amerre el tudnak indulni. Az nagyjából egy alapvetés, és ugye picit azért a munkákat ide idézzem, most stressz management tréninget tartottam ugye párat, és ott láttam, hogy a top 10 stressz az ember életében, a 6. helyen van, de ilyen mindenféle halálesetek, meg ezek után, meg vállás, szóval tragikus események után a 6. helyen van a házasság per esküvő. És akkor egy picit én is meghökkentem, úgyhogy ezt most már 15 évet csinálom, hogy azt úgy tudtam, hogy nagyon-nagyon durva dolog ez az ember életében, de azt, hogy a szakemberek azt mondják, hogy ez benne van a top 10 legstresszesebb eseményben az életedben, sőt, abban belül is a listának a felénél van, az ez durva. Jó, de akkor egy picit így segíts annak a megértésében, hogy stressz esetében, akik mondjuk ezzel a témával nem foglalkoztak még eddig annyira mélyrehatóan, megkülönböztetve értjük a pozitív és a negatív stresszt ebben a kontextusban, és ilyen formában akkor ugye a házasságkötés az egy pozitív stressznek számít, de az is ilyen értelemben, gondolom én, kortizolt szabadít fel, tehát megterheli a szervezetet, mert egy nagy kihívást kell éppen akkor megélnie. Na, ne vigyük el, ugye most a ceremóniamester sapkába kell itt üljek, és csak egy picit akarok ide elkalandozni, de hogy... Minimális rálátást. Igen, hogy de fontos végén ragadtad meg a dolgot, csak akkor ezt esküvősítsük ezt a témát, mert azt hiszik, hogy valami tréningátkötés van. Szóval az van, hogy ez úgy működik, hogy az emberben, hogy van az, amikor izgulsz, izgatott vagy, egy új párkapcsolat, nem tudom, valami miatt, tudod. De ha túl izgulod magad, akkor az elkezd átváltani a szó köznyelvi értelmében véve, ugye stresszé. Fontos, hogy az izgatottságot is egyébként a szakma stressznek nevezi, csak az a jó stressz, ahogy te mondod. Szóval én nekem szerintem az a dolgom, hogy megtartsam őket azon a mezőn belül, a párt, hogy csak a jó értelembe véve izguljanak, csak csikízzen a hasuk, tudod, de ne kezdjenek el rágörcsölni dolgokra. És azt hiszem, hogy az én legfontosabb szerepem az ez, hogy az találkozók alkalmával kialakítsunk egy olyan bizalmat egymás között, hogy az bennük ott legyen, hogy ha bármi gond is van, a Sanyi ott van, és majd mindenre van egy jó megoldás, és nekem ezt kell tudnom elérni náluk, és akinél ezt el tudom érni, azt hiszem, hogy a megélései jóval jobbak a saját esküvője kapcsán. Mindenkinek, Zsófi, legalább, ahogy közeledik az esküvő dátuma, ez egy nagyon durva erőpróba, szóval ez szerintem egy kapcsolatnak is erőpróbálja az esküvő. Minden fiún látom, hogy ki van a végére, és mondok ilyen mondatot, amit nagyon nem szeretek hallani, főleg a saját párjaimtól is olyankor retkívül elszégyellem magam, hogyha tőlük hallok ilyet, hogy akkor nem jól csináltam a dolgomat, az, hogy jaj, csak legyünk már túl rajta. És azt mondja, Jézus, atyaéket, figyelj, vicce, most ezt komolyan mondod, hogy legyél tőled, beletett egy halompénzt, egy éve készülünk rá, de hogy túl legyél rajta, nem túl lenni kell rajta, hanem megélni, nem túlélni, megélni tessék. A lányok általában milyen hibákat követhetnek el, hogy a
leendő férjeiket ilyen szinten elkedvetlenítik és lefárasztják még az esküvő előtt? Én nem a hiba oldaláról közelíteném meg, hanem azt mondanám, hogy én inkább ilyen pozitív oldalra állnék át, és azt szoktam nekik tanácsként adni, hogy ilyen sprintekben dolgozzanak az esküvő kapcsán. Szóval legyenek on meg off időszakok. Tehát 1 hónapig pörgünk az esküvőn, a következő 1 évben, aztán 1 hónapig félretesszük. Én ezt mégis visszafordítanám, ne haragudj, hogy így kellene csinálni. De hol látod azt, hogy adott esetben elfogy egy kicsit a férfi, még az esküvő előtti pillanatokban, azért, mert mondjuk a nő a szervezést, az ebből adódó stresszt olyan magas szinten élte meg, és gondolom bevitte a kapcsolatba. Most nem akarok általánosítani, de szerintem az egy jó tékövé ennek a beszélgetésnek, hogyha van benne ilyen felsorolásszerű pármondás, hogy te mit tapasztalsz, hogy hol ronthatjuk el, és azért akarom ezt nőként is egy picit így magunkra venni, mert feltételezésem szerint általában a nők teszik bele a nagyobb energiát az esküvőjük szervezésébe. Szóval, hogy te azt lásd, hogy ez nem, hogy beleviszed a mindennapokba, hanem nem tudod abból kivonni. Tehát megidézem levívő legényemet, és akkor majd, ha hallgatja, akkor mosolyog, enni többet, meg úgysem mondok, hogy ne legyen felismerhető, de azt mondta az esküvő 4 nappal, most egy pár hete, hogy most annyira elege van belőle, hogy nem tud úgy kezdődni közöttük mondat, vagy monológ, vagy nyitás, hogy aznak az eleje, abban ne legyen benne valahol az esküvő szó, és valamilyen döntés, és hogy már elege van belőle. Szerencsére azt hiszem, hogy tehát azért ezt úgy értsd, hogy ő egy ilyen könnyed laza srác volt, meg egy lány, úgyhogy ő nekik egy csoda napjuk volt, mert ott aznap elengedték, tehát ugye ő mondta, hogy nyugi Sanyi, én aznap jó leszek, de most már azért jó lesz, hogy már végre nem kell mindig erről beszélni. Ez nagyon-nagyon durva, rengeteg döntés. És olyan döntések, amiről fogalmad nincs, hogy az Istenbe állj hozzá. Tehát az, amit egy építkezés, hogy így kihez mész először? Hol kell kezdeni? A tervezőnél, vagy a kőművesnél, vagy az hivatalba? Hova menjek először? Tehát tök tanácstalan vagy, és ekkor rohadt jól jön, ha van valaki, aki fogja a kezed végig az úton. És egy szervező ezért nagyon jó, meg hittem szerint egy jó ceremóniamester is ezért nagyon jó, mert azt mondja, hogy oké, figyelj, kezd a helyszínnel. Legyen megvan a helyszín, addig ne nézd nagyon dekorost, mert lehet, hogy azt mondja a helyszín, hogy hát itt nálunk nagyon egyedi dolgokat lehet csak csinálni, és ezt 4 cég tudja jól, viszont ő nekik így a kezükbe van, tudnak ide a helyre küldeni mintát, szóval hogy legyen meg a helyszín. A helyszínre jön a dekor, általában a catering is, és akkor innen érdemes szerintem tovább lendülni. De igen, hát szóval a ceremóniamestere válogatja. Én, aki 15 éve benne vagyok, én azt mondom, hogy én szeretek a folyamat elejétől ott lenni, mert egy csomó kritériumot tudok pozitív értelembe véve befolyásolni, vagy segíteni nekik megértve az igényeiket. Volt egy olyan észrevételem, amikor néztem mondjuk így a ceremóniamesterek, a junior és a senior kategóriában az árérték arány megkülönböztetettségét, hogy te magad írtad le, hogy ugye elsősorban, ami az árat meghatározza, az az adott ceremóniamesternek a tapasztalata. Ebből adódóan elég nagy a szórás a piacon, és hogy te magad is egy eléggé magasan kvalifikált, húzós árért dolgozó ceremóniamestert választanál a saját magad esküvőjére. És az a gondolat fogalmazódott meg a fejemben, hogy oké, rendben, de hát mindenkinek el kell kezdenie valahol. Mi van akkor, hogyha van egy nagy tehetség, akár értsünk ez alatt most itt éppen téged, még a 2009-es éveidben, hogy akkor ettől függetlenül neked is abban a sávban kellett mozognod, és akkor onnan küzdötted fel magad? Tehát független az a fajta Isten adta tehetség, hanem mivel kezdő vagy, van egy ilyen kezdő szint, ahonnan elindulsz anyagilag. De hát egyrészt igen, na, úgy van ez, hogy ugye átküldtem neked a weblapomat, hogy nézd meg, vagyis te kérted, hogy hadd nézd már rá, meg egyébként tegnap megosztottam veled az önéletrajzomat. A weblapomnál meglepődtem, hogy mennyire egyetértek még mindig magammal ahhoz képest, amióta ezt írtam, nem tudom, 2-3 éve, ami ott van. Addig az önéletrajzomnál egyébként meg azzal, hogy Istenem, annyira kisfiú voltam, amikor ez az önéletrajz készült. Bocsánat, itt muszáj megjegyeznem, hogy a Sanyi önéletrajzában van egy olyan sor, hogy 2008-ban sikertelen angol üzleti nyelvvizsgát tettem. Hát én annyira felröhögtem rajta. Hogy ezt minek írja oda valaki? De nem, szerintem zseniális. Tehát szerintem zseniális, mert
egyáltalán nem megszokott. Ez már megmutat egyfajta különbséget, nagyon megmutat egyfajta bevállalomságot, őszintességet, és megmutat egyfajta ilyen felvállalást is szerintem, hogy neki mentem, megpróbáltam, nem sikerült, de hogy mégiscsak feltételezi az ember, hogy akkor ott van neked egy ilyen tudás. Ez nekem nagyon tetszett, azért gondoltam, hogy ezt ide behozom. Na, bocsánat. Na, igen, de most kapcsoltak el, aki hallgat. Szóval, hogy mi a kérdés? A kérdés az volt, elkezdtünk beszélni ugye Á, azzal kapcsolatban, hogy az árak, milyenek az árak, és akkor mondtad, hogy megnézted a weboldalt, amivel te még mindig nagyon önazonosnak érezted magadat, miközben azt a biográfiát, amit szintén kértem, hogy küldjél át, abban úgy érezted, hogy már vannak esetleg bicsaklások, és ezt még megmondom, hogy ezt hogyan szeretnéd odaadni, hogy az Sehogy árak egyébként tekintetében mennyire határozza meg ugye a tapasztalat, vagy mennyire határozza meg a tehetség azt, hogy ki hogyan árazza be a saját maga értékét. Na de mondjunk akkor olyat, ami, hogyha hallgató valaki, akkor neki most érték legyen, hogy ne csak ilyen lózungokról beszéljünk. Tehát azt szoktam én mondani a pároknak, hogy 150 000 forint alatt egy ilyen szolgáltatás gyanúsan olcsó szerintem most 2024-ben. Valahol az átlagár belépő szinten is igaz ez, szerintem az így 150-től indul el föl, és az átlagáról kéne beszélni, hogy ez a minimum ár, az átlagár az szerintem most 180 és 250 000 forint között lehet ezen a piacon, de tudod, ez picit olyan, hogy mennyi egy átlagos autóára, hát attól függ, hát ezerféle paraméter. Jó, de de mégis, és akkor a teteje ennek, megfogadtam, hogy nem csak senki ingyen reklámot, de az a bizonyos ceremóniamester, akit én elhívnék, őt Herendi Gábornak hívják. Szia Gábor, ha hallgatsz. Szóval azt hiszem, hogy valami ő lehet a teteje ennek, és az nem tudom én 1200-1500 euró ez a vége. Tehát az mennyi, az mai árfolyam az én 500 000 forint, 5-600 000 forint, körülbelül ilyesmiről beszélgetünk. És miért akkor... Herendi Gábor mit tud? Nem tudom, én akkor fiatal kölyök voltam, amikor ő már bemenő volt, és én a Barabás, tehát én az esküvőkkel azért úgy pontosítanám magamat, hogy az első 5 év az arról szólt, hogy én egy helyszínt, ezt mondtad is az önéletrajzom, én egy helyszínnek voltam az üzletvezetője a Barabás villának, és én ott évi 60 esküvőt, 5 év alatt 300 esküvőt vezényeltem le, mint lagzi, vacsora. De végignéztem több száz polgári szertartást, hiszen az egy 12. kerületnek a hivatalos polgári helyszíne volt, és az is még most is, illetve jó sok állófogadást, és akkor azok a nevek, mint hogy akik, még mindig nagy nevek, hogy Szabja Ákos, nem tudom, Tóth Mihály, Pallagi Ákos, tudom én, Isten nyugasztalja, Bokodi Gábor barátom, Herendi Gábor. Szóval ők már akkor nagy nevek voltak. Én ezt tekintem egyébként a ceremóniamesterség hajnalának itthon, tehát ekkor kezdett ezzel így felrobbanni, meg már akkor már keresték ezt, hogy akkor nem vőfé, hanem valaki ilyesmi. És a Gábor már akkor nagy név volt ebben, és nekem ő egy jó példa volt. Nem tudom, hát egy helyes, sármos pasas, egy ilyen James Bond alkat, aki... helyes, sármos pasas van, és mégsem biztos, hogy őt választanád. Jó, akkor azt mondom, hogy de egyébként fontos, hogy nekem, mert például van olyan jó barátom, aki látta őt, és azt mondta, hogy hát, és akkor nem kezdek el kritikákat megfogalmazni szegény szemed, hogy hát neki nagyon nem, mert hogy neki már sok. És mondtam, hogy jó, hát azért a ceremóniamester szerepe az inkább sok legyen, mint kevés, de nyilván ideálisan ne legyen se sok, se kevés. Szóval, hogy nekem miért, nem tudom, egy ilyen James Bond alkat, mindenkire van bennem egy ideál, mondjuk például stand-up comedy-ben szerintem a Kis Ádám egy ideál. Már legalábbis az, amit ő sugárzik. Az egy másik kérdés, hogy a felkészültsége nem biztos, hogy olyan, amilyen, de bla. És akkor nekem ebbe az én ideálom ebben Magyarországon a Herendi Gábor, pont. Tehát én ez a saját esküvőmre őt hívnám el, mert én nem érek rá. Jó, akkor viszont eljátszva annak a gondolatával, hogy az ember valaki mellé letegye a voksát, mint ceremóniamester, akkor ebből kiindulva elképzelhető, hogy az a legjobb, hogyha több ceremóniamesterrel is találkozik? Egyértelműen és mindenképpen. Tehát ezt minden saját párom, nem is saját párom, még amikor találkozom velük először, most a héten is volt egy új párom, egy új találkozom, és akkor én mindig elmondom nekik, hogy figyelj, hallgassatok meg engem, meg hallgassatok meg másokat is. Hát nekem annál jobb, hogyha azután választanak ki engem, miután másokat is meghallgattak, akkor ők biztosak a döntésükben. Ez tudod olyan, hogy 20 évesen házas volt, hát nem volt összehasonlítási alapod. Még lehet, hogy rossz volt a döntés. Alapvetően ez a kérdés még nyilvánvaló is lehetne rá a válasz, hogy hogyne persze, de hogy nagyon sok esetben az én feltételezésem szerint téged ajánlás útján, tapasztalat útján keresnek meg, mert hogy részt vettek barátnő rokon esküvőjén, ahol te voltál a ceremóniamester, és azt mondták, hogy wow, nekünk ilyen kell. Ez tipikusan egy ilyen piac, tehát szerintem egészen kevesen állnak úgy neki a ceremóniamester keresésének, hogy beütik a Google-be, hogy ceremóniamester,
alig, hanem még így is sokan, de a legtöbben szerintem úgy, hogy voltak valaha egy esküvőn, van egy bizalmasuk, ismernek valakit, vagy már, nem tudom, elmentek az esküvő helyszínre, amiben beleszerettek, és megkérdezik, hogy ti amúgy kit ajánlotok. Egyébként meg se kell, hogy kérdezik, mert a legtöbb helyszín úgy működik, hogy küldi az ajánlatát, amiben benne van minden, és a végén ott van, hogy partnereink, és akkor ott jönnek a dekor, a ceremóniamester. Akkor például ez a pár, akiről most beszéltem, egy októberi pár, majd ők a helyszín ajánlójába láttak engem, megkérdezték az üzletvezetőt, hogy tényleg ajánl engem, ő elmondta, hogy hát persze, hogy ne, nagyon jó, és annyi szuper, és akkor innen a bizalmi kredit, innen lódultunk neki velük. Tehát ők nem láttak, de nem is a Google-ön kerestek. Szerintem a Google-ön kevesen állnak neki keresni, ez nem olyan szolgáltatás, hogy kőművest keresek. Itt ez nagyon bizalmi dolog, itt nem egy kiló kenyeret veszel. Egyszer hallottam, hogy az esküvőre készülő párok egy bizonyos százaléka még az esküvőt megelőzően felbontja a jegyességét és szakít. Ezzel kapcsolatban neked van valamilyen tapasztalatod? Most nehéz jól meghatározni, mert nincs pontos statisztikám erre, de úgy ez alatt a 15 év alatt, és ez nem csak ceremóniamesterség, mert ebből 5 év helyszín, 10 ceremóniamesterség, úgy nagyjából kb. 600 esküvő környékén voltam jelen. Szerintem egy kezemen meg tudom számolni, hogy hány olyan volt, ami onnantól, hogy nem tudom, elköteleződtek, onnantól az esküvőjéhez felbomlott. Tehát azt tudnám mondani, hogyha most itt arányi párokat nézzük, akkor ez elég csekély mennyiség. Oké. Azt hiszem, ezt egy fotós pártól hallottam, csak így kíváncsi voltam rá, hogyha már itt vagy. Hogyan látod, hogy a pároknál, ahogyan ők az esküvőn egymással viselkednek, mik azok az apró momentumok, amelyből lehet látni, hogy nekik nagyon-nagyon szép kapcsolatuk van. Hogy nagyon szeretik egymást, hogy ők el fogják bírni ennek a kapcsolatnak a hosszú távúságát. Egy ideig nagyon exakt válaszom volt erre a dologra, és az volt, de már nem ez, most már nem gondolom így, hogy én azt néztem, hogy ami alatt beszélgetünk, mindegy, hogy a nulladik, mármint hogy az első találkozó, a második vagy a harmadik, hányszor érnek egymáshoz, mi a testbeszéd közöttük. És akkor azt mondtam, én így fiatalként a fejemben, hogy hát akkor akik így sokat érnek, na az biztos egy jó kapcsolat, az stabil, és az működik, akik meg nem érnek sokat egymáshoz, testbeszéd, akkor majd az biztos, hogy lehet, hogy nem, vagy mégis, de rá kellett jönnöm, hogy ez nem így van. Azért tök más az, hogy 2 évnyi lángoló szerelem után határozzátok el, vagy közben határozzátok el, hogy megházasodtok, meg más az, hogy 7-8 évnyi együttlét után határozzátok, hát mások az energiák, szóval az egy kapcsolat, minden kapcsolat úgy működik, hogy az eleje heves, lobbanékony, nem tudom, és aztán azért ez így, itt a 7-8 évnyi együttlét után nyilván nincsenek már ott azok az amplitúdok, szóval azok a nagyon nagy kiállások, mert rohadtul ismeritek egymást. Úgyhogy én szerintem ezt nem lehet meghatározni ez alapján. Ez egy réteg, és akkor hadd adjak még egy réteget, ami ugye nekünk egy közös nyelvünk megint a személyiség. Tehát, hogy most tudod, egy extrovertált érzelmi lény, ez sokkal könnyebben vállalja fel az érzelmeit mások előtt is. Még egy introvertált, maradjunk még mindig az érzelmi alkatú, beállítottságú ember, az pedig majd csak otthon négy szem közt a tévé előtt. Úgyhogy én szerintem erre nincs egy exakt válasz, hogy ezt lehessen látni előre, hogy ki az, akiknél ez jól működik most, meg majd jól fog később. Oké. Mennyi az az idő, amit általánosítva, de azt gondolod, hogy el kell, hogy teljen, még mielőtt 2 ember összeházasodik, és abban légy szíves, térj ki arra is, hogy ebben hol van az együttélésre számított időintervallum. Csak annyiban gyengíteném el a saját szavaimat, hogy erre nem tudok ceremóniamester minőségbe válaszolni, ebben sokkal inkább privát emberi minőségemben tudok válaszolni, és az pedig az, hogy az én értékkítéletem az volt a feleségemnél, már nagyon későn találkoztunk, tehát 34 évesek voltunk, és azt mondtam, hogy legalább... Jó. Bocsi, annak, aki még csak 40 és nem találta meg. Szóval, hogy hát, tehát családalapítás, gyerekvállalás szempontjából azért érted, nyilván nem, tehát az ideális mesdje, attól kitől kérdezed, ugye, jó, hogy ha anyámtól kérdezed, akkor 20, ha jelenlegi 20 évestől, akkor még majd ráérek 40 éves koromig, de az én értékrendemben azt mondtam 34 évesen, hogy kicsit a gyerekvállalás, az már vége fele járunk, úgyhogy gyorsan, minden rendben volt köztünk, de én magamnak 2 évet mondtam. Tehát azt mondtam, hogy 2 év alatt ismerem magam annyira extrovertált érzelmi lényként, hogy
a hegyeket odébb fogom neki hordani, mert olyan szerelmes leszek, de 2 év alatt ez le fog menni, valahol fél év után elkezd alább hagyni, 1 év után már nem fog annyira lobogni, és ha még arra rá 1 év múlva az összesen 2 év múlva is mindig oké velünk minden, akkor én belevágok. Egyébként pont idén van egy olyan párom, vagyis most már úgy néz ki, hogy nincs egy olyan párom, akik úgy kerestek meg engem tavaly, hogy képzeld el, hogy úgy ülök velük ott a találkozón, első találkozó, hogy na, mit kell rólatok tudni, tudod, az első kérdések, és mondják, hogy 2 hónapja ismerjük egymást, és 1 hónapban vagyunk kapcsolatban. És akkor így, tudod, így szétnéztél, gondolkodtál, de láttam rajtuk, hogy azért már nem 20 évesek, hanem 40, és akkor így meggyőztem magam erről, hogy jó, hát figyelj, 40 évesen az ember azért rohadtul tudja, hogy mit akar, szóval már túl van dolgokon. Aztán ez egy másik kérdés, hogy rá fél év múlva egyszer csak már nem jöttek levelek tőlük, és akkor kérdeztem, hogy mi a helyzet, aztán mondták, hogy hát még nem mondanák le, de úgy néz ki, hogy azért most nem a jó irányba tartanak. Én akkor írtam nekik senki nem kérte tőlem, meg úgy voltam vele, lehet, hogy tolakodásnak veszik, akkor majd kitörlik, vagy megharagszanak, de én írtam nekik erről egy levelet, hogy én mit gondolok erről az egészről, hogy most ha ők azt gondolták 39-40 évesen, az ember már rohadtul tudja, hogy mit akar. Szóval, hogy valamiért pár hónappal ezelőtt azt érezték, hogy egymáshoz akarnak menni, most akkor ők vagy... Tehát nézzenek már magukból, hogy melyik volt az igazi énjük. Ez, akivel most beszél, akik most írják a levelet, vagy az, aki akkor. És akkor egy picit úgy láttam, hogy meg is bódult a kettő, mert mind a ketten visszaírtak, hogy Sanyi, igazad van, rendezni fogjuk, át fogjuk beszélni, külön-külön írtak, amúgy nem együtt, tehát jól láthatóan külön voltak. Akkor azt hittem, hogy én vagyok a nagy randiguru, aki újra összehoztam őket, de most kéne lenni az esküvőjüknek már nem sokára, és nem kerestek meg újra, és pont a hetekbe jutott eszembe, hogy... De te mindent megtettél. Hát igen, de még most a hetekben is eszembe jutott, tudod, hogy vajon rájuk írjak, hogy mi volt. Van nekem ehhez ennyire közöm? Találkoztak velem egyszer 2 órára egy vadidegen srácnak, de én egyfajta randiórónak érzem amúgy magam. Tehát én azt mondtam, mielőtt a Kriszti jött az életembe, hogy én már annyifajta kapcsolatot láttam belülről, kívülről, közelről, távolról, sokat ismerkedtem is, hogy finoman fogalmazzak, hogy szerintem, ha nekem nem fog ez összeállni, akkor én elkezdek hivatalosan tanácsokat adni arra embereknek, hogy hogyan kéne bepasizniuk, vagy becsajozniuk, és hogy hogyan kéne, nem tudom, egy kapcsolatban működni, mert már 15 éve ezt nézem, ezt mozizom közel, és nekem erre mozim van. Engem nagyon érdekel, hogy a te saját személyiségfejlődésedhez mit adott ez az elmúlt 10 év, amit a ceremóniamesterségből kaptál, és utána még van kérdésem, de hagyom, hogy erre válaszolj először. Nincs exakt válaszom. Nem kell exakt válaszodnak lenni. Addig a legtöbb kérdésre azonban megjelent a fejemben a válasz, hogy erre ez a válasz most ide, nem tudok mit mondani, csak azt, hogy nagyon sokat... Mert akkor behozom a másik kérdésemet, ami azt gondolom, hogy erre ráfűzhető, hogy hogyan látod azt, hogy a házasság intézménye az ebből az aspektusból vizsgálva, hogy te ennyit láttál, ennyi személyes megélésed volt, mennyire nagy értékként apostrofálod a házasságot, így a mai világban, amikor minden, amit az ember tartósnak vélne és hosszú távúnak, az a gyorsan változó világunkban és az eldobhatóságban ilyen szinten devalválódik. Nem biztos, hogy ez egy jó válasz rá, csak hogy valamiért a nem tudatos agyunkban ez egy mekkora szerepet tölt be. Mi a Krisztivel, a Covid, az 2020 március 20-án házasodtunk össze, tehát pont az lezárás előtt egy héttel, és akkor már azért 3-4 hete arról volt szó, hogy le fogják zárni. Szóval rohantunk a hivatalba, hogy azért nekünk ez még legyen már meg. De csak ilyen polgári szert, semmi, bementem a régi munkahelyemre, a Barabásvillába, ahol anyakönyvvezető összeadott minket 2 tanúval, a szülőink is úgy könyörögték be magukat, hogy hát legalább hadd legyünk már ott, létszina. Mondtuk, hogy gyertek, de most ez tényleg csak arról szól, hogy legalább már kelljünk már be, legyünk már házasok. És képzeld el, hogy odafele menet, tehát mi tényleg sem, tehát hát érted, tehát, hogy abszolút még jó szépen fel se akartuk költözni ehhez, aztán jó, nyilván felöltözöl, érted. És akkor mentünk befele együtt a Krisztivel a Barabásvillába. Ez egy fél órás út nekünk otthonról, és elkezdtem izzadni, remegni, kiszáradt a szám. És néztem a az autó tükörbe, közben Kriszti ott ült mellettem, és mantráztam, Sanyi, hülye vagy? Mi van? Normális vagy? Ez volt mondjuk nem tudom, akkor már 400-500 esküvőn túl voltam.
Normál, most mit csinálsz? Mész be egy papírt aláírni, semmi. Ez most ugyanaz lesz, mint eddig volt. Nem tudom neked, Zsófi, megmondani, hogy mitől és mi változik meg, és miért vannak ilyen nem tudatos agyból érkező nagyon-nagyon durva fiziológiai változások, meg jelenségek az emberben meg, de valamiért van. És végül is mi változik meg? Semmi. Ugyanaz a nő, ugyanaz a férfi él egymás mellett, de mégis más. Például szerintem, és hát lennék olyan bátor, hadd veszítsek néhány embert el most, hogy én azt gondolom, hogy egy egészséges nőben, azt nem lehet, hogy durva ilyet mondani 2024-ben, ez visszaszívom, vagy vág ki, vagy nem tudom, de hogy szóval, hogy igenis az van, hogy ha találkozol azzal, aki hozzád való tartozik, és akivel egybe kell, hogy kelj, akkor miután itt most mutatom a Zsófinak a gyűrűtök, ez amikor a kezedre kerül, megnyugszol. Nem tudom miért. Ez a valakihez való tartozás. Gondolom, hogy megnyugszik a nő, hiszen az egy iszonyatosan erős szimbólum az én szememben. Az elköteleződésnek és a felvállalásnak egy nagyon erős szimbóluma. Szóval, és akkor mondom, sok nő mondja, hogy jaj, nekem nem, meg én nem vagyok ilyen, még a mennyasszonyom is mondják, hogy jaj, mindegy, mi csak ezt azért csináljuk, mert, és én mindig mondom, hogy figyelj, bocs, de én azt gondolom, hogy de, és aki jóban van magával, meg ismeri magát, meg van önismerete, az igazából bemeri vallani, aki meg azt mondja, hogy nem, az meg tulajdonképpen csak nincs jóban magával, vagy nem ismeri önmagát eléggé. Nektek, lányoknak van egy már a génetekben hordozott, évezredek óta belétek plántált valami, hogy jön a szőke herceg, érted, ez a képlet, jön a szőke herceg, így jelenik ez meg a mesékbe, a fairy tale-be. Jön a szőke herceg, fehér lovon, vagy mit tudom én, és akkor elvisz. És akkor nyilván nem szőke, meg nem herceg, hanem ilyen szőrös, meg hajnélülész, és srácok mindén. De hogy, és akkor, amikor ez megérkezik a ti életetekben, akkor egy picit változtok, egy picit, ez ilyen, nem is tudom, ezt sem tudtam volna írni, miben változott meg a Kriszti, de volt valamilyen más energia kisugárzása, és én nem magam, nem a házasság intézményétől változtam, én attól változtam, hogy ő nyugodtabb lett, egy picit más lett, akkor így már én is változtam rá. De ez ilyen, Zsófi, ez olyan, hogy most ezt egy racionális ember hallgatja, és akkor most mondja azt, hogy na jó, mentek ti a búzsba, de nem nehéz ezt, nem tudom mérhetően elmagyarázni, de van valami. És akkor remélem, hogy most ilyen romantikus részekre kanyarodunk már, hogy miért szeretem én ezt, meg mi ebbe a hitem, mert akkor innen tök jó át tudnék ide kötni amúgy. Akkor kösd át magadat ide. Hogy most már nem reklám helye, de hogy vezetek szertartásokat is az esküvőn belül. Ugye így gyorsan két fogalom, tehát van az anyakönyvvezető, ő a hivatalnok, aki egybead, és akkor innentől mehetsz a csóké, meg a közös hitelé, meg itt, de hogy nyilván is egy szimbólum már. És akkor van a szertartás vezető. A szertartás vezető az, aki nem anyakönyvvezető, tehát utána nem mehetsz csókér, meg hitelér, meg nem tudom miért, de ő azt csinálja, azért választják ezt sokan, csak majd mindjárt, ha gondolod, elmondom a biográfiáját is, hogy miért szerintem hogy alakult ez ki, de az csinálja, hogy ő beszélget a párokkal, tehát nem egy hivatalnok, akinek nyilván nincs ideje erre, tehát nem a képességében van baj, csak nincs ideje, ő neki az a dolga, kimegy, panelmondatokból elmondja, amit kell, ha kedves hivatott, akkor lehet, hogy sokkal több mondatot használ. Szertartás vezetőnek az a dolga, hogy külön foglalkozások keretében beszélget a párokkal. Én egyébként külön szoktam ezt csinálni, tehát külön lány, külön a fiúval. Van jó sok kérdésem, amit már így az évek alatt így lesankítottam, így kis Excel táblában, amit el is küldök nekik, és ki kell tölteniük külön-külön úgy, hogy nem beszélik meg, és visszaküldik. És akkor ezen beszélgetésekből, meg ebből az kitöltött Excelből én gyakorlatilag elkezdek összerakni egy sztorit róluk, ami nyilván róluk szól, ami az ő szavaikból van kölcsönözve, szóval lehet. Ez jól jönne temetéskor is. Hát ezt már nem lehet kitölteni, ugye jutólag. Ja, hát ott a gyerekek töltik ki meg a feleség, de egyébként van ott is. Tehát ott, van? igen, most már azt úgy tudom, hogy néhány szertartásvezető vállal ilyet is. Na igen, ne vigyük ide. Na de a lényeg, jaj, mit akartam? Ja igen, hogy, és akkor ez ilyen panelmondatom már vált már az elején, most ezt kicsit nem fognak haragudni fognak azok, akiknek idén szertartást vezettem, de az elején el szoktam nekik mondani egy őszinte hitemet. De Zsófi, nem tudom, én ezért szeretem ezt. Én nem tudom miért. Nem vagyok egy nagyon vallásos ember, de azért el tudom mondani racionálisan is, meg ilyen spirituális vagy vallási oldalról is ezt az egészet, hogy ezen az egy napon, ezen az esküvőn, a mennyasszony napján, meg a vőlegény napján valahogy a föld az éggel egy picit tényleg egybeér, és véletlenül azért nem akarok én itt, hogy a Jóisten közelebb jön meg, csak véletlenül azért, mert ott van
60, 80, 100, kinek mennyi vendége, mind azért, mindenki azért, és azzal a fejjel, még ez a negatív magyar depressziós fej is még errefele húz, hogy jó legyen a párnak, érted, hogy ők jól érezzék magukat, mindenki a legszebb arcát mutatja, elmegy fodrászhoz, vesz új ruhát, még a fiúk is mindig látom, most már szinte mindenki új cipő van, meg új öltöny egy esküvőn, ha 3 esküvőre mennek, akkor 3 cipő, 3 öltöny. Ez az energiamező, ez gyakorlatilag ehhez legközelebb szerintem csak a karácsony van. A karácsony az, ahol ugye ültök az asztal körül, szerintem ott azért általában elég ihletett a hangulat, a hó hiányzik az elmúlt években, de hogy meghozza a zene, meg a Kevin a tévébe, meg a karácsonyfa, meg a sültpulyka az illata, az egésznek a hangulatán, és ott ültök, és az egy ilyen, úristen, én imádom a karácsonyokat, ilyen szempontból, főleg, hogy már van gyerek, és akkor még Alex is, szóval tényleg ilyen síros az egész. De hogy mi a karácsonnyal a bajom? Az a bajom, hogy csak annyian tudunk lenni, ahányan elférünk az asztal körül, és másnap mindenki megy tovább, úgyhogy kérsz, pálinkát nem, mert vezettem, mert hónap, meg izé. Na ez olyan, mint a karácsony, tökéletes verzióban, mert hogy szerintem a tökéletes karácsony az olyan, hogy mindenki, akit szeretek, az ott van egy asztal körül, legyen bár rokon, kolléga, barát, tehát mindenki, aki nekem fontos, ott van. A páromnak is mindenki, aki fontos, ott van. Senki nem siet. Mindenki azért van ott, hogy hát most nem az a lényeg, hogy minket ünnepeljen, de érted? Tehát, hogy azzal az energiával van ott, hogy mi jól érezzük magunkat, és ez figyelj, ez egy olyan energiamezőt teremt meg Zsófi, és akkor itt mondom, nem kell, ha spirituális, ez még kezdje el ezt hozzáképezni, hogy ez micsoda vibe-ot, micsoda rezgést kezd el hozni, mikor 100 ember, vagy 80, vagy 60, tök mindegy, ezzel a közös energiával, meg igényával jelen egy térbe, de hogy erre még megérkezik ez a réteg, tudod, hogy mi, na most gonoszul mondva azt mondom, hogy ugye esküvő, temetés, gyerek, ez az a 3 terület vagy esemény egy ember életében, amire iparágak épültek, hogy jó sok pénzt vegyenek el tőled. Másfelől viszont nyilván nagy a verseny ezekben az iparokban. Szóval, hogy nagyon magas színvonalon ki tudjuk őket szolgálni közben azzal, hogy mi ezt beteljesítsük, vagy még többé tegyük, tudod. Szóval tényleg olyan szertartásokat tudunk már itt szervezni nekik, hogy a 3-szor sírnak közben, meg 4-szer dőlnek a könnyeik a röhögéstől, és ezek olyan dramaturgiát tudunk ráfesteni, a dekorosok csoda virágokat, csoda kompozíciókat hoznak, amit már csak szemmel nézel is szép, és akkor erre még jön egy jó zenekar, vagy egy jó DJ, aki a legjobb zenéket odahozza, olyat is, amire a mama feláll táncolni, meg olyat is, amit a fiatalokat is megmozgatja. Szóval, hogy Zsófi ebben rohadt jó lenni. Ez egy olyan, nem fogom a nevét mondani ennek a srácok, de ha hallgatja majd ezt, akkor ő nem fog rá magára emlékezni. Most pár hete ott vagyunk Cserhád-Szent Ivánon egy csodás helyszínen, bár jó lennék földrajzban, hogy mondjam, hogy ez a Nórádnak mely része, mindenesetre itt közel Hollókőhöz, és lemegy a szertartás, olyan érzékenyűekkel, a fiú szóval lemegy a szertartás, gratulálnak nekik, kapnak ajándékokat, és akkor mielőtt mennénk tovább, mondtam a párnak, hogy figyeljetek, zárjuk el az ajándékokat, legyen az egy zárt helységben. Oké, és mondtam, hogy szívesen segítek, és akkor elindultunk a fiúval, ez egy ilyen domboldal tetején volt, mi elindultunk a domboldal lefelé, és szipogott a fiú. Nem tűnt fel, nem tudtam, hogy allergia, vagy csak azért, mert korábban elsírta magát, aztán még ott maradt. És ott, hogy ne haragudj, Sanyi, de így elcsukló hangon, de hogy ő így nem tudja abba hagyni a sírást. És akkor így mentünk le a domboldalon, én ezt nagyon átérzem, nagyon érzegős srác vagyok én is, meg ezt tök könnyen föl tudom vállalni. Szóval én nekem is elrettek a könnyeim, és most viccesen nézve, ha a haveroknak mesélném sörmelt, akkor mondanám, hogy 2 aranyos bászszexuális pártottságú fiú sétál le, és együtt sír a domboldalon, de hogy ez milyen szép dolog, érted, hogy annyira megérintette őt az, ami velük ott történik, hogy rá 20 percre, úgy, hogy már túl van egy gratulációs szakaszon, csak visszük le az ajándékokat, még mindig sír. És akkor így mondtam neki, hogy XY nevét nem mondom, látod, mondom, a világ legjobb dolga az, hogy én itt lehetek körülöttetek, hogy mondom, gondold el, hogy micsoda mozi, hogy ezért még pénzt is kapok, imádom, és állítólag jó is vagyok benne, és ezt én láthassam test közelből, hát ez a legnagyobb ajándék, hogy én ebbe ott tudok közel lenni, meg szerintem neki is, hogy ezt megélheti. És mondta, hogy ez egy csoda, hogy ez így tök jó. És szóval, na erre mondom azt, hogy érted, ezt ingyen is csinálnád, hogy az emberek eljárnak ingyen segíteni, hogy kicsit jó legyen nekik, és én ilyenért kapok pénzt, meg elismerést, meg szeretetet, meg azt, hogy ráadásul, hogy, és még, szóval mindent, nekem ez nagyon sokat ad. Úgyhogy ha egy kicsit vissza a korábbi kérdésre, sokat veszel? Rohadt sokat veszel. Azt hiszem a végén a végelszámolásnál fogok érte centeket kapni, vagy éveket levonva mínuszba. Megéri.
most még így 15 év után azt tudom mondani, hogy még mindig igen. Megéri. De biztos, hogy sokat veszel, de szerintem többet tesz ide. Tehát egyszer annyit tölt a szívembe, és azt hittem pár éve, mondom, hogy kicsit férfiasodhatnék már, hogy mi lenne, ha nem minden rohadt szülőköszöntésen sírnám el magam, mondom, majd biztos, tudod, amikor így múlik a motivációd, akkor majd ezen már nem lesz gond. Hát igen, csak lett egy gyerekem, apukám már 70 éves, és gyakorlatilag minden egyes szülőköszöntésnél az jut eszembe, és azért sírom most már jobban magam, mint pár évvel ezelőtt, hogy na majd vajon az én apukám, mert egész csekély az esély matematikailag, ott lehet-e még az én fiam esküvője, megélheti még azt a papa, hogy a kisfiam megy, és apukám nagyon-nagyon szereti a kisfiamat, rengeteget van vele, meg anyukám is szerencsére, és akkor most már ezért sírok. Most már ez van. Na bocs, elmentem. De ez az érzelmi rész, és ezt imádom. Amikor beszélgettünk, és készültünk ennek a podcastnek a felvételére, akkor behoztam, hogy nyilván érdekel, hogy mik voltak a legmeghatóbb pillanatok. Ott akkor elkezdtél mesélni egy különleges történetet, ami még talán így egy ilyen istenhittel is összekapcsolható. Ezt elmondanád? Az életem legszebb és az egyik legmeghatározóbb eseménye volt, és számomra minden kétséget kizáróan ez a, hogy most Jóisten, vagy gondvistök, Allah, nekem mindegy, hogy hívod, de hogy a felsőbb, a központi, mit tudom én, milyen energiának a megjelenése volt. Képzeld el, hogy találkozok 2015-6 környékez, egy párral, 40 környéki pár, akik ceremóniamestert keresnek, attól a zöldfülű fiatal Sanyi, azért majd 10 éve vagyunk. És akkor ez egy első találkozó, tehát itt abszolút ilyen tapogatózás is. Egyszer csak mondja a fiú, hogy hát azt kell róluk tudnom, és ez szerintem nagyon fontos, hogy ő neki már volt egy házassága, abból a házasságból van 2 csodaszép kislánya, mindegy, hogy milyen nevük, és ez a hölgy, akivel itt ül, akivel most itt ülünk, vele is van már egy csodás kislányom, és akkor ezután mondott egy olyan részt, amit így nekem nagyon kellemetlen volt, meg akkor ott abban a pillanatban nem éreztem azt, hogy most ez miért kell itt elhangozom, ez olyan fura, vagy nem tudom, hogy elmondta, hogy nekik most született nem olyan régen egy közös gyermekük még, tehát a második közös gyermekük ezzel a hölgyel, a 4. gyermeke az úriembernek, és hát sajnos ő elment. Nem tudtam meg többet róla, hogy mennyit volt, nyilván nem álltam bele kérdezgetni ebbe, hogy most ez 1 hét, vagy 1 hónap, vagy fél évet élt, ezt nem tudom, meg hogy miért ment el, de az a lényeg, hogy megszületett, elment, és eltemették őt, és mondta, hogy ezt az is kell, hogy tudjam, mert hogy így a csokor sorsa náluk az így teljesen világos, ezt ki fogják neki vinni az esküvőre. El is sírta magát. Én most srácnak fogom mondani, de ő akkor volt 40 éves, szóval nyilván egy meglett férfit kell elképzelni. Szóval el is érzékenyült ezen, és mindegy, lement ez a találkozó, készültünk a nagy napjukra együtt, egy igazán mesebeli esküvőjük volt, nagyon pici esküvő volt itt a Pilisi erdőben, egy csoda szép helyen, amit nagyon kevesen ismernek, és nem is fogom elmondani ezért, és a 2 napos koncepció volt, pénteken már együtt közös sütögetés, az egész násznép ott volt, tehát 40 ember, szóval ez egy átfogható dolog még a kerti partin is, de a helyszínen ott van mindenki, rengeteg gyerek, mondták, hogy nagyon szeretnék, hogy ott legyek pénteken is, hogy már ott megismerjem a násznépet, meg a gyerekeket. Tök jó el voltam velük, én hazamentem, otthon aludtam, ők mindenki ott aludt, és akkor jön a szombat, az tök klasszikus módon történt, tehát, hogy a lány meg a fiú, mármint a mennyesző meg a vőlegény külön válnak, a fiú készülődik, a lány is készülődik, és aztán az volt náluk a terv, hogy dacára annak, hogy van mindenféle szertartásuk, tehát nekik volt templomi is, meg polgári is, abban maradtunk, hogy ez sokkal intimebb, szebb és meghatóbb, és akkor itt van még egy ilyen best practice, hogyha szervezünk egy ilyen first lookot. Ugye a régi hagyományok szerint, egy gyors kitekintik, a régen úgy volt, hogy a lány meg a fiú először az oltárnál találkozott, a templomban látta meg egymást. És én szeretném javasolni a párjaimnak, hogy ne így csináljuk. Még az extrovertált exhibicionista alkatoknak is, mert hogy ott megélni ennek az egésznek a szépségét, hogy 80 szempár szegeződik rátok, nem lehet szerintem jól, meg nem is erről, nem ez a fókusz. A fókusz az, hogy bevonultok, azt odafordultok a paphoz, és akkor összead titeket, vagy lelkészhez. És akkor ezért azt szoktuk csinálni, szerencsére a legtöbb párnak ez megtetszik, hogy megrendezzük, de csak csekély módon, tehát a fiú áll valahol egy szép tisztás közepén, a lány odaérkezik hozzá, és kevés instrukció van az egészben, tehát hagyjuk, hogy úgy csinálják, hogy ők akarják, de csak a fotós meg a videós van jelen,
kizárjuk a környezetet, ha kell, akkor teszünk hozzá valami zenét, vagy ha éppen arra vágynak, hogy legyen közel a, nem tudom, anya, apa, tesó, akkor őket oda kérjük, hogy jöjjenek, szóval tudod, ilyen tök jó megkomponált az egész. Na náluk is valami ilyesmi volt a terv, én nem mondtam el nekik, de a 3 pici lánnyal, az első házasságból származó 2 lánnyal, meg ezzel a közös kislánykával én megbeszéltem, hogy na majd, ha apa meg anya meglátta egymást, meglátták, és már nincs több a pillanatban, akkor majd odaszaladtok hozzájuk. Képzeld el, hogy innen vált talán szépre ez a körítés. Megtörténik az első megpillantás, a first look, tök megható, tök szép, mi távolról, ilyen hallástávolságon kívül, de látótávolságon belül nézzük a lányokkal. Mikor látom, hogy nincs több a pillanatban, akkor odaengedem a 3 lányt, oda szaladnak 2, 4 és 6 éves forma kislányokat képzelj el. Oda szaladnak. Én innentől nem hallottam, csak láttam, hogy mi történik. Azt láttam, hogy a középső kislány az mutat valamit a tenyerében az apukájának. Az apuka belenéz, valamit ők ott beszélgetnek, látszik, hogy telik az idő, és akkor egyszer csak a srác összeomlik, elsírja magát a vőlegény. Hát így, mit tudom én, innentől jött nekünk a nagy sodrony, úgyhogy én nem is tudtam ebben elmélyülni, most itt mi zajlott le. Ment a nap a maga rendjén, módján, este volt egy játék, és akkor most figyeljetek, ez nagyon-nagyon durva. Itt a jóisten, itt lejött. Szóval az volt, hogy volt egy játékom, amihoz aznap este valamiért én a Butterfly Effect, a Pillangó hatás című filmnek az Oasis Wonderwall zenéjét választottam. Nem tudom miért, se előtte, azóta meg kegyeleti okokban nyilván nem, soha nem választottam. És a Mihalszki Roli, a videós srác, ő utána így kvázi kicitált az esküvő helyszínen, így este 9:30, hogy ezt most miért csináltad? Sanyi, ez micsoda érzéketlen, mi történt? Mi nem értem. Hát nem tudod, mi volt délután? Mondom, nem, mi volt? És akkor mondta, hogy hát Sanyi, az volt, hogy azt mondta ez a középső kislány, amikor odaszaladt a párhoz, és azért mondom, fura most azt mondani, hogy anyához, meg apához, mert ugye 2 kislánynak nem az anyukája a mennyasszony. Szóval odaszaladtak hozzájuk, hogy apa, nézd, mit találtam. Mi az, kislányom, mi az? És akkor mutatta a tenyerébe, hogy itt egy pillangó a kezembe. Mondja neki az apukája, hogy tényleg, és nézd csak, ez a pillangónak pontosan olyan színű a színe, meg a mintája, mint a ruhátoknak a színe. Ó, tényleg, apa, de ez a pillangó halott. Ekkor a srác sírta el magát, és összeomlott, és amikor ezt így elmesélte nekem a videós, akkor még este 9:30, hát lehet, hogy nem volt 9:30, nem tudom, minden esetre a lányok még ott voltak. Azért 9:30-kor lehet, hogy nem lettek volna ott. Szóval nem az időpont a lényeg, hanem az a lényeg, hogy én mondtam, hogy Roli, ez lehetetlen. Tehát mondom, figyelj, a 3 kislány velem volt. Ott álltunk együtt. 15 métert szaladtak egy beltérben. Visszamentem, megnéztem, egy darab virág volt ott ebben a 15 méteres távban, ami mellett ők elszaladtak, ahonnan ő ezt a pillangót levehette, illetőleg, ahogy megkérdeztem a kislánytól, ő onnan vette le ezt a pillangót. Egy 3-4 éves forma kislány beltérben, futás közben, miközben szalad oda az apukájához, nem vesz le úgy egy pillangót, egy már nem élő pillangót a virágról, érted, hogy az ne törje össze. Lehetetlen, hát én most előtte nem tudnám így ezt megtenni, és nyilván nem állt meg ott, mert láttuk, hiszen ez egy tök lendületes dolog volt. Szóval már itt az van, hogy ez lehetetlen. Aztán az a része meg, hogy, és akkor most figyelj, elmegyek hétfőn hozzájuk elszámolni, ott akkor nekik még volt egy kreatív fotózásuk, ki volt készítve az asztalra a mennyasszonyi ruha, rajta a 3 kislány ruhája. Rákérdezek a vőlegénynél, ekkor már férnél, hogy figyelj, ez hogy volt ez? Tudnád ezt mondani? És akkor mondja, hogy megmutathatom neked a pillangót, Sanyi. És akkor kihozta, tényleg egy preparátumban volt már addig, egy ilyen szép valamiben. Letette a pillangót a Zsófia ruhák mellé, és figyelj, mintha most ezt lefényképeznéd ezt a pillangót, elvinnéd egy nyomdába, hogy mit tudom én, kihez kell ezt elvinni, és ez rányomtatná a ruhára, úgy nézett ki. És ültünk... Mint amiben a gyerekek voltak. Mint amiben a gyerekek voltak, igen, ezt nem tettem hozzá. Szóval ültünk egymással szembe ott a sráccal, elkezdtek potyogni a könnyeink, és az volt, hogy így tudod, hogy mondtam neki, hogy arra úgy, hogy ilyen kellemetlen helyzetben hozom őt, és mondta, hogy dehogy is, Sanyi, épp ellenkezőleg most van az, hogy én el tudom engedni a mi kislányunknak szóval mi ez, nem tudom, tehát el tudom engedni ezt az egészet, ezt a gyászt, mert hogy az én kislányom megjelent a mi esküvőnkön ilyen formában.
És ugye Zsófi, ezt nem én mondom, nem találtam ki, ezt sokan éltük ott meg együtt, többen a stábból, vendégekből a pár, és erre a matematikai, tehát ide nekem ültethetsz akármilyen matematikust, meg racionálist, meg nem tudom, kék domináns, meg jó, tök mindegy kit, és elkezdek mondani, jó, hát persze, mert az lehet, nem, nincs ilyen, hogy egy 3-4 éves kislány futtában lekap egy halott pillangót, egyébként egy beltéri növényről, ahol nyilván nem hal meg egy pillangót, de mindegy, lekap egy pillangót, nem töri össze, és annak tökéletesen olyan a mintája. Tehát nincs ez nem történik meg. És ezt nekem más meséli, mint ahogy én most neked egy ideig küzdöttem ezzel, hogy elmeséljem másoknak. Nem azért, mert az érzelmeimet nehéz fővállalni, hanem azért, hogy annyira hihetetlen a történet, hogy nem voltam benne biztos, hogy más elhiszi, de igazából úgy vagyok, hogy ez majd legyen a más dolga. Ez életem egyik legszebb emléke, és akkor csak, hogy még egy mélységet rátegyek, mi a Krisztivel, meg ezt elmondhatom itt. Szóval nekünk a Krisztivel az első babánk az ideje korán született meg, és egy keveset élt, pár napot, és aztán elment ő is, és miután elment, én azt mondtam a Krisztinek, hogy én nem szeretnék síremléket, vagyis abban állapodtunk meg, hogy nem lesz síremlék neki, hanem helyette készítünk, lesz egy tetoválásunk, és ez a tetoválás egy pillangó. Nem pont az a színű pillangó, mert nem emlékszem, milyen volt a mintája, de azt választottunk egy szép, nekünk tetsző pillangótípust, és azt magunkra tetováltattuk, és azt mondtam, hogy a Léna, ami elment kislányunk, a mi pillangónk. És ez így azóta itt van. Meg múltkor rá is kérdeztem rád, ugye, amikor készültük erre, hogy ezt te láttad, és mondtad, tehát Sanyi, hol láttam volna, mindegy, szóval nekem itt van itt egy nem látható helyen egy pillangóm, és ő. És van mellett egy idézet, ezt nem mondtam el akkor direkt, hogy hagyjak benne neked tartalékot. Kicsit sablonos az idézet, de engem ez nem érdekel, nekem tetszik. Azt mondja az idézet, hogy az életet nem a lélegzetvételek száma határozza meg, hanem amikor eláll a lélegzeted. Aha. Hitch, Randiguru. A weboldaladon. És ez Randiguru amúgy, tehát ezért mondom, hogy sablonos, mert ezt a Randiguruban hallottam, és azt mondtam, hogy atyaik. Tehát, hogy az életet nem a lélegzetvételek száma határozza meg, hanem azoké a pillanatoké, amikor eláll a lélegzeted. És nekem ez van itt, egy pillangó is ez, és én nekem ott úgy elállt a lélegzetem, hogy Zsófi, most ugye nem sírtam most el magam, vagy nem érzékenyültem el, de borzongok a hidegtől, tehát a hidegrázástól, szóval ez. Na, hogy kérdezted, hogy milyen személyiségfejlődésen mentem át, és azt mondtam, hogy nem tudom megmondani, de ilyen élményeken mentem át. Olyan embereket ismertem meg, Zsófi, nekem úgy van több ezer ismerősöm, hogy ők úgy gondolnak rám, hogy én vagyok az a pozitív, jó hangulatú, mindig kedves srác, szóval, hogy hát ez egy ajándék, érted? Hát egyrészt nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, hogy ezeket megosztottad. Én közben nagyon sokszor elképzeltem, hogy vajon az én esküvőm milyen lenne. Milyen lenne veled? Biztosan úgy szeretném. Már mint ceremóniamester. Jó, tehát ezt majd meghallgatja a feleség. Jó, igen. Majd én leszek ott, Zsófi, ezt megérem, mint ceremóniamester. Majd legközelebb akkor találkozunk, amikor neked és a Krisztinek készítek el egy hangajándékot. Ugye abban állapodtunk meg, hogy ez most az a verziója lesz ennek a lehetőségnek, hogy a kisfiatok számára fogjuk felvenni veletek a ti kapcsolatotok, szerelmetek, életetek történetét, és hogy milyen útravalót szántok majd Alexnek. Nagyon izgatottan várom. Hangsúlyoznám csak, hogy ugye a Hangajándék projekt podcast sorozata azért jött létre, hogy nagyobb rálátást kaphassatok arra, hogy hogyan kérdezek, miként vezetek egy beszélgetést, milyen értékrend mentén gondolkozom, vagy milyen módon kapcsolódok a meghívott vendégeimhez. Hogyha pedig szeretnéd, hogy veled vagy az egyik szeretteddel elkészítsem a hangajándékot, keresd bizalommal, vedd fel velem a kapcsolatot. A linket majd a hozzászólásoknál találod. Sziasztok! Sziasztok, köszönöm szépen, Zsófi!